Üdv mindenkinek, ez az 5. részünk, és ez most egy külön kiadás lesz, és ezért tessék mondani, mi vagyunk Flóra és Rebi, már nagyon régen mutatkoztunk be. Ja, én vagyok Flóra, ő Rebi. Én vagyok Rebi. Igen, véget ért előző részben a Mormon feleségek első évada, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy most egy kis idézetvételmi szünetet tartunk, és most nem fogunk beszélni a mormonékról, hanem most más témákat hoztunk, és akkor a következő héten pedig kezdjük a második évaddal. Úgyhogy ennyi a csavar. Most kicsit lazítunk. Igen, mi is eléggé lazák vagyunk ma, kicsit ilyen dekoncentráltak is, és a Merkur is retrográd, meg a Jupiter is csinál valamit, úgyhogy most ez így mindenkinek jobb. És mi újság veled, Rebi? El vagyok. Olyan sok mindenről nem tudok beszámolni. Folytatom a kis progresszemet, hogy állással álljak, dolgozok a portfóliómon, networkingelek, meg digitális állampolgár lettem hivatalosan is, hogy tudjunk szavazni, úgyhogy áprilisban mi is majd álljuk a sort. Hát a londoni követségen, mert Birminghamben vagy Manchesterben, meg Londonban lehet, és hát London hozzánk közelebb van. Igen, mert Rebi amúgy nem Londonban lakik, és van, aki így visszakérdez, hogy és Londonban mit csinálnak tesódék? Hát Londonban amúgy semmit. Londonban Mert, vagyunk kirándulni, meg múzeumban. Igen, szóval vidéken laktok. Igen, valamiért ez így kialakult az emberekben, hogy ha Angliában élsz, akkor csak Londonban lakhatsz. Úgyhogy nem. Én egy ilyen jó 40 percre lakok vonattal. Szóval viszonylag közel, hál' Istennek, úgyhogy tudunk menni rendszeresen. Múzeumokba, kiállításokra, enni, a Chinatown-t azt nagyon szeretjük, oda nagyon szeretünk járni, meg mindig találunk valami újat. Most például ilyen kis független designer kisboltokat kerestem. Hát országszerte igazából. Olyasmit, mint a Rhododendron, ahol voltunk veletek Pesten. Olyanokat kerestem itt, hogy vannak-e is. És tök jókat találtam Londonban is, meg a környéken is, de elmentettem rengeteget. Mindenféle ilyen homeware dolgok, meg nem tudom, bögrék, meg ékszerek, meg valahol mondjuk az messze van, meg az nem releváns, de ilyen Velszi plédeket csinálnak kézzel. Nyilván több $100, de nagyon szépek. Dollár? Font? Dollár? Igen. Mi az a Velszi pléd? Hát ilyen tradicionális Velszi motivumokkal van szőve a pléd, meg sál, meg ilyenek. Hát ilyen hagyományőrzős valamennyire. Nyilván nem olyan világhíres, mint mondjuk egy skóci kilt? Igen. Pléd Kimru. Kimru az a Vels neve Velsznek, nem? Hát én azt mondtam, nem beszélek velsiül. Ezt szerintem sokan nem. Na mindegy, szóval, tök sok jó helyet találtam, és most így Kelet-Londont fedezgetjük fel az utóbbi időben, mert ott is nagyon jó dolgok vannak, meg az nem annyira, hogy mondjam, népszerű olyan szempontból, hogy ott is rengeteg jó dolog van, de valahogy mégis nem ez a Central London, szóval nyilván nem ilyen szuper turistás, de nagyon jó hangulatos, meg ott többféle etnikumnak vannak kis csomópontjai, meg kis környékei, ahol ők koncentráltabban, vagy hogy mondjam, szóval bekeveredtünk ilyen afrikai... Negyedek, nem? Hát olyasmi, aha, igen. Meg elmetróztunk valahova, és kiszálltunk, és ott éppen szerintem pont palesztinai tüntetés volt, meg mindenféle nagy ünnepségek, meg nem tudom, szóval ugye ez az ilyen közel-keleti arab népek voltak ott. Szóval tök érdekes, mert tényleg így mindenféle kultúrával tudsz találkozni, úgyhogy tök jó, hogy fedezgetjük fel így az ilyen kevésbé turistás dolgokat ugye így az évek alatt. Vannak érdekes helyek Londonban, de határozottan egy országszerte is van egy csomó minden, szóval lehet sokféle dolgot találni. Például találtam az neve, hogy The Cheese Place, innen nem messze szerintem az is egy ilyen 40 percre van, csak másik irányban. Egy nagyon kis falu, vagy hát egy ilyen kicsi település, és ott ilyen gourmet cheese bar van lényegében, és mindenféle ilyen cheese tasting eventek vannak, és akkor mindenféle borpárosítással, meg cheese inspired desserts, meg nem tudom, lehet feliratkozni, mert ugye ezek mind ilyen kistermelői sajtok, lehet rendelni. Hát ilyen subscription boxot, és akkor havonta kapsz vagy csak sajtokat, vagy sajtot, meg kekszeket, meg csatnikat, meg minden ilyen kis helyi kistermelői dolgokat, és így, tök jó. Én nagyon szeretem sajtot, szóval ez csak így a nézőknek mondom, hogy az egyik évfordulós programunk az volt, hogy elmentünk egy sajtbárba akkor is, és ott meg a koncepció az volt, hogy olyan volt, mint egy running sushi bár, hogy voltak középen az emberek, ők darabolták a sajtot, meg így kanalazták ki a dolgokat, és rárakták egy szalagra, ami ment így körbe, és kívül mi az a futószalagnak a külső oldalán megültünk mi, párpultszerűségnél, és akkor
leszedegettünk mindenfélét, ami megtetszett. Hát, ja, mint egy running sushi olyan, hogy különböző színű tányérok, különböző áruak voltak, és akkor a végén, amiket összeszedte, azokat megnézték, és akkor azt kifizetted, szóval ugye így annyit ettél, amennyit akartál, csak azt hiszem 1 óra vagy 1,5 óra volt max, amit ugye ott lehetett lenni. Az tök jó volt, nagyon ajánlom, hogyha valaki nagyon szereti a sajtot, mint én, akkor ezt a 2-es program. Betesszük a leírásba. Ja, igen, egy disclaimer, sikerült megoldanom, hogy linkek legyenek most már a leírásban, mert eddig ez nem volt beállítva, úgyhogy ezt megcsináltam. Igen, fejlődünk szépen lassan, már Spotify is lesz lassan szerintem, csak át kell Ja, konvertálnom a dolgokat. Egyébként a Spotify meglepően bonyolult. Igen, nagyon furcsa. Én azt hittem, hogy csak feltöltöd, kész. Pont ezen gondolkoztam, hogy ja igen, mert az egyik barátnőmmel rendszeresen téma, hogy milyen nehéz a magyar nyelv, és mennyire nehéz megtanulni, meg hogy mutatott egy képet az európai országokról, és hogy színenként be voltak sorolva, hogy mennyire nehéz a nyelveket megtanulni. Ugye Anglia, angol, az a legkönnyebb, meg volt medium, meg hard, és egy idő Magyarország volt piros, és oda az volt írva, hogy good luck, mert hogy annyira nagyon nehéz megtanulni, és rendszeresen mondok neki dolgokat, és pont ezen gondolkoztam most, hogy fordíthatnánk le ezt a címet, hogy tessék mondani ezt, hogy a életbe magyarázod el valakinek, hogy mi az, hogy tessék mondani, hogy ezt nem tudom. Tényleg hosszasan gondolkoztam rajta. Egyre szépen nem tudod lefordítani, mert egyszerűen az angol nyelvre alkalmatlan. Az előnye meg, ami a hátránya, hogy egy borzasztóan egyszerű nyelv, és nem tudsz benne ragozni, nem tudsz, tudsz finoman fogalmazni, de inkább akkor már az irodalom jut eszembe, és ott meg már ugye a jelzőkkel tudsz mahinálni, meg a szórenddel, de nem tudsz olyan kifinomultan fogalmazni. Nem, abszolút nem. Igen, nekem is eszembe jutott, hogy amúgy tényleg nehéz a magyar nyelv, meg összetett nagyon, mert oké, a németben is meg tudod tanulni a mindenféle szónak a nemét, de a magyar nyelv az egyszerűen annyira ilyen, rengeteg minden ilyen érzésből van szerintem, hogy tudod olyan intuitívan, hogy mit kell mihez használni, vagy úgy, hogy lesz értelmes egyáltalán. Hogy ennek nincs úgy logikai magyarázata sok mindennek. Igen, tehát hogy igen, még más nyelvben logikusan le tudod vezetni, hogy melyik szónál, vagy melyik típusú szavaknál hogy kell változtatni rajta, adott módban, vagy időben, de a magyarban szerintem vannak szabályok, de szerintem sokkal több is van is, és tényleg kell egy ilyen ráhallás erre. És igazából persze mondhatod, hogy jó, mondjuk a magas, meg mély magánhangzók, meg mit tudom én, de ez nem elég. Mert nekem is vannak itt élő külföldi barátaim, és küzdelmes. Nem tudod megmondani, hogy igen, ezt nem tudom, miért azt mondjuk, hogy bankba, miért nem az, hogy bankbe. Mondjuk azt még talán meg tudod magyarázni, de értem, amire gondolsz. Amúgy meg tök jó, szóval tényleg egy borzasztó bonyolult nyelvet beszélünk, de megmarad így a misztérium, hogy nem tudom. Hát szerencsések vagyunk szerintem is, hogy nem ezt kell megtanulni, hanem csak az angolt idézőjelben. Igen. De nem irigylek senkit, aki ezzel próbálkozik. Hogy lyukadtunk itt? Hogy mi újság van velem? Veled mi újság van? Velem? Héten volt egy beszélgetésem egy dietetikussal, de nekem ilyen IRM van, ez az inzulinrezisztencia, ez már így egy ideje fennálló állapot, de nagyon sok minden volt az elmúlt években, miatt ezzel úgy nem volt egyszerűen kapacitásom aktívan foglalkozni, de most eljutottam végre oda, hogy már haladok a felé, hogy van, meg legyen, meg lesz, meg muszáj, és most, hogy mondtad a sajtot, nekem azért is facsorodott bele a szívem, mert én nem tudok sajtot enni, és nem csak a laktóz, hanem a tejfehérje is, amit nem bír a kis testem, nem szeret engem, és ez nagy szívfájdalmam. Hát azt elhiszem. Igen. Úgyhogy néha ezt így meg szoktam szegni, de nem is ez a lényeg, hanem hogy azért is kellett beszélnem dietetikusan, mert sajton kívül még vannak dolgok, amiket nem nagyon tudok fogyasztani. Teljes mértékben lázadás tör ki, például zab, tojás, alkohol. Tehát így nem. Egy jó fröccsöt is már nagyon szeretnék meginni, és így nem tudok, és így. Mondjuk így korral szerintem csökken a toleranciánk, szóval én se tudok így olyan mennyiségeket meginni már, mint még hamvas 18 éves koromban, de igen. Szóval szerintem nyilván ez így van, de hogy az, hogy tényleg minimális alkoholt tudok fogyasztani, és nem azt minden nap innék, de hogy azért nagyon ritkán néha jól esne. Na mindegy, és ezért beszélgettem a dietetikussal, hogy és hús sem nagyon eszek, azt meg azért nem, mert sokszor a textúráját nem bírom, belsőségeket egyáltalán nem bírok enni, az ízét se szeretem a húsnak, tehát ettől a húsíztől teljesen rosszul vagyok. Amit meg tudok enni egyedül, az a csirkemell, de azt is csak, hogy ha mondjuk sonka formátumban van, vagy frissen van sülve, de az, hogy már valami újra van melegítve, és csirkemell, attól így borulok, hogy nem. És hogy ugye egy diétában, főleg egy ilyen diétában meg nagyon fontos, meg látni kell azt, hogy amit tudnék enni, mondjuk cottage cheese, zappehely, tojás, ugye ez nekem mind offos. És
Igen, tudom, hogy ChatGPT, meg ilyen tudom mindenféle a neten, de azt is tudom, hogy nagyon-nagyon sok info van fent, túl sok info van fent, és nekem kell valaki, aki segít igazából ebben. És tudom azt is, hogy mondjuk a hüvelyesek mennyire jó, például a bab, lencse, sárga borsó, ezek mennyire nagyon jó, de hogy mégis ezt úgy rendszerbe foglal, hogy nekem kell egy ilyen mankó, aki segít, mint hogy az edzőteremben egy személyedző is segít. Jó, ha ott vannak, és mondják, hogy ne itt tartsd a bal lábadat, a könyöködet beljebb, ugyanez kajával, és most így erre szükségem van, szóval így erről beszélgettünk, és már ilyen szabályokat fel is állítottunk, átvettük, hogy akkor mire kell figyelni, mi az a fehérje bevitel, vagy mi az a szint, amit meg kell ütni, naplózni kell az étkezésemet, majd egy hétig így minden kaját lefotózni, és akkor elküldeni neki, meg alapból is vezetem a Jelzió nevű abban, és akkor az már úgy ad egy ilyen segítséget. Úgyhogy ja, így reméljük, hogy ennek lesz foganatja, meg eredménye. Ja, szuper, sok sikert hozzá. De amúgy Köszönöm. ez abszolút szerintem ilyen legit dolog, hogy nem tudhatsz mindent magadtól, meg nem lehetsz képes mindent magadtól megoldani, és kell segítség, és hálásnak van rá lehetőség, hogy tudjon valaki segíteni, szóval pláne, hogy annyira egyrészt, hogy nagyon sok információ van az interneten, másrészt meg nagyon sok minden nem helyes. Igen. És pláne, hogyha egy ChatGPT-vel tolatod ki az összeset, mert az meg aztán főleg mindegy, hagyjuk. Nem megbízható rengeteg esetben, és igen, ez szerintem egy tök jó dolog, hogy legalább próbálsz odafigyelni, meg tudatosan haladni ezzel, és akkor úgy jobban lenni, mert mint ahogy az edzésen is, hogy mondtad, hogy ha rosszul tartod a karodat, vagy a lábadat, vagy bármit, akkor nem éred el vele azt az eredményt, vagy esetleg meg is sérülsz tőle, mert olyan izmot húzol meg, amit nem kéne. Rossz irányba terheled, utána más bajod lesz, szóval, hogy igen. Nem véletlenül léteznek ezek a szakmák szerintem, és nem gáz segítséget kérni, és ezt muszáj magamnak így verbalizálnom, már nekem ezen problémáim vannak, hogy segítséget kérjek, úgyhogy igen, most kértem. Igen, ügyes vagy nagyon. Szóval igen, voltam ugye dietetikusnál, voltam már irodában is a héten. Volt most egy fotózásom hétvégén, annak így örülök, az nagyon jól sikerült. A körmösem kért meg, hogy csináljunk ilyen branding fotókat róla, kell a kis portfóliójába magáról is kép, és akkor stúdióba elmentünk, meg majd megyek a szalomba, és akkor ott meg egy vendégmodellnek a teljes körmezési folyamatát így lefotózom, és akkor azt is jól tudja használni, mint ugye. Referencia. Igen, így van. Szuper, az tök jó. Meg a fotostúdiókról akartam mondani, ez csak egy ilyen kis side note, hogy a múltkor egy rokonom hívta fel a figyelmemet, hogy van itt a szomszédban egy stúdió, egy fotostúdió, és kérdeztem, hogy ezt megéri még csinálni, és mondom, persze, hát kibérlik emberek így 1-2 órára, vagy egész napra, attól függ, hogy milyen projektről van szó, és mondta, hogy ő azt hitte, hogy ez még mindig úgy működik, hogy te neked van egy fotostúdiód, és akkor te ott dolgozol, és így mondtam, hogy már ugye nem, mert ugye sokkal több fotós van, mint stúdió, meg ugye megváltozott az egész szakma, meg sokkal többen fotóznak, és sokan nem megélhetésből, és akkor csak ki lehet bérelni, és ez így meg volt döbbenve. Hát igen, aki nem nincs benne ebben, vagy nem követi ezeket a dolgokat annyira, meg esetleg tényleg idősebb is, vagy valami, akkor elhiszem, hogy elkerüli ezt. De jó, szuper, majd próbáld ki. Mi van még? Irodába is voltam a héten. Hát az olyan volt, mint mindig. Én nagyon ellene vagyok az Open Office-nak egyébként. Nyilván a miénk is az, és nagyon hiányzik szerintem, főleg olyan munkaköröknél, ahol nem csak egy számítógépen prüttyögsz, hanem ténylegesen gondolkoznod kell, meg felelősséged van, kollogba vagy, odafigyelve kell dolgozni nagyon, és nem csak egy monoton dolgot végezni, hogy nincs semmi privát szféred, és nagyon jó lenne ilyen. Már minden állon be kell menni ilyen, vagy privát irodák, vagy voltak ezek az ilyen cubicle, mi volt az magyarul ilyen, hát ilyen kis fülkeszerűségek régen. Igen. Ilyen cubicle farmnak mondják, azt hiszem. Hát igen, nyilván ez is borzasztóan néz ki, de hogy ott legalább volt egy privát szférád, nem láttad azt, hogyha elmennek mellette, tehát hogy nem zökkentek ki állandóan, nincs a folyamatos zaj, és pont a hétvégén néztünk erről egy videót, hogy mennyire megváltozott az egész office culture, vagy irodai kultúra, és hogy annyira az lett, hogy a lényeg, hogy minél több embert bezsúfolni adott helyre, és ugye ez is profitot termel, és tök mindegy, ha nem vagy olyan produktív, mert még mindig jobban megéri nekik, hogy nem vagy olyan produktív, de egy nagy open office-ba vagy nem produktív sok emberrel együtt, mint hogyha kevesebb ember dolgozna ugyanazon az alapterületen, és ez annyira borzalmas. De közben meg, ha mindenki otthonról dolgozhatna, akkor produktívabb lenne, és még iroda space-t sem kellene bérelni, szóval... Igen, csak akkor a középkorú középvezetők mit kezdenek magukkal, akik nem tudnak nézegetni a válladon át, hogy te mit csinálsz, nem tudna ütemesen rohangálni.
és fontosnak érezni magát. A másik része, hogy mindig arra fogják, hogy mert a produktivitás, meg az összetartás, meg az inkluzivitás, és hogy akkor ott ez mennyire jó. Persze tényleg jó meginni egy kávét a kollégáiddal a konyhában, de amikor ez háromszor fordul elő egy nap, és utána elmentek ebédelni amúgy 3-4 órát, és aztán még egy kávét megisztok ebéd után, tehát akkor elmegy 1,5 óra is akár egy ebéddel, utána van mondjuk egy meetinged, aztán meg ugye már megint délután megint kávézol, akkor jobban telik az idő nyilván, de hogy alapvetően kevesebbet dolgozol. És értem, hogy a szociális része is nagyon fontos, de hogy megint a produktivitás az nagyon lecsökken. Sokszor ugye zavaró, meg frusztráló, mert ott kell, de közben haladnod kell a munkáddal, és ugye nem tudsz úgy haladni. Az irodaházakhoz ugye hozzátartozik az egész infrastruktúra, a kantinok az irodák aljában, a kávézók, a mindenféle üzletek, az edzőtermek például, ott vannak ugye a bérelt növények, oda járnak emberek dolgozni, azt gondozzák, szóval, hogy rengeteg a hozzá kapcsolódó, hát ez a real estate managementnek a része igazából, és ugye aki ez az épület, annak ugye az éri meg, hogyha ez ki van adva, és ez megy, és ezt használják, de neked meg, mint normál civilnek, pont ez a hátránya, hogy ott kell ugye lenni. Igen. Igen, mert egy ilyen kreált környezet, meg szituáció az egész, szóval azért kell bejárni a növényeket gondozni valakinek, meg azért kell bejárni kávét főznie, mert ott vannak az emberek, szóval ugye egy ilyen láncreakció az egész, csak azért, hogy ugye a tulaja az épületnek ugye jól járjon ezzel. Én itthonról a laptopomat bevigyem magammal egy másik helyre, és onnan intézem az e-maileket, és csak olyan emberekkel vagyok kapcsolatban a munkám során, akik másik országban ülnek. Most ezt azoknak mondom, akik abszolút nem ismeretesek így az irodai dolgokkal, amiben én is vagyok, az ilyen multis közeggel. Ott ülünk 50-en, és mindenki más országban lévő emberekkel dolgozik együtt, ami amúgy szuper, mert ugye ez egy csomó mindent megkönnyít, meg gazdaságos egy cégnek, hogy nem ugyanazt a 30 német kollégát kell fizetni, hanem ott van 20 magyar, aki sokkal olcsóban megcsinálja. Tényleg szürreális, és teljesen abszurd, hogyha így másik oldalon nézed be, lecsupasztod az egészet. Az, hogyha mondjuk vagytok 4-5-en, és ugyanaz mondjuk a pozíciótok, vagy ugyanaz a terület, amire dolgoztok, az megint más. Hát meg szükségetek van mondjuk egymás coworkingre, szóval, hogy ugye együtt tudjatok dolgozni, de ez abszolút nem indokolt, csak ugye, hát a kapitalizmus. Igen, nagyon kettős amúgy ez az egész, és tényleg olyan rossz ebbe belegondolni, hogy amúgy meg nagyon privilegizált helyzetben vagyok, és szerintem erről már beszéltem is így egy korábbi adásban, hogy tök jó dolgom van. Tehát, hogy az a munkám, hogy e-mail meg meetingek, sok ember erről álmodik, úgyhogy részben ezt itthonról is csinálhatom, tehát tényleg ez sok ember számára egy álom. De másik oldalról meg tökre lélekölő, meg tényleg az, hogy nem tudsz haladni a munkáddal, mert állandóan kizökkensz, állandóan tök meleg van, tök hideg van, sokan vannak, szuszog, répák rákcsál melletted, megint meetingben van, nagyon hangosan van meetingben, nem hallod a saját gondolatod, persze, vegye fel zajszűrős fülest, feltölteni zajszűrős fülest, de nem tudok 8 órán keresztül zajszűrős fülest viselni, mert leszakad a fejem tőle. Demoralizáló, szóval sokan vágynak erre a munkára, de szerintem sokan ezt nem tudnák hosszú távon csinálni. Hát igen, ugye ezért van, hogy váltanak is nagyon sokan és gyakran ilyenfajta munkakörnyezetből, és elmegy inkább, nem tudom, fát vágni, meg utat ásni, meg ilyenek, mert annyira szüksége van valami környezetváltozásra az embereknek, vagy akár ilyen művészeti irányba elmennek sokan, és nem tudom, rengeteget hallottam már, hogy valamilyen engineering pozícióból akar átjönni valaki concept artistnak, mert egyszerűen ki van tőle készülve, hogy csak adatok, meg ilyen lélektelen folyamatok. Elhiszem, hogy teljesen ki tud égetni, mert ezt aztán nem lehet szenvedéllyel csinálni, ezt a munkát. Pár embernek egyébként azt látom, hogy sikerül, meg pár ember szereti. Minden munkahelyemen voltak olyan emberek, akik ezt nagyon szerették, és vagy csak nagyon ügyesen színlelték, nem tudom. De van, aki ebben tényleg megtalálja magát, és annak két kézzel tapsolok tényleg, mert hajrá, de hogy ezt a nagy többség nem bírja. Mondjuk van, aki a retail-t is szereti, szóval van, aki ott érzi jól magát, hogy eladóként, meg pénztáros, és segít, és nem tudom, emberekkel beszélget egész nap, meg ilyenek. El sem tudom képzelni, hogy ez milyen, de jó neki, szóval, hogyha megtalált, az tök jó, de sajnos ezek vannak kevesebben, akiknek ilyen külsőleg nagyon, nagyon unalmas és lélekölő munkában sikerül a boldogságot megtalálni, meg a kiteljesülés, szóval, ja. Hát vagy legalább biztosítja az anyagi forrást a boldogsághoz. Igazából ugye nem az a lényeg, hogy mit csinálsz, meg mivel keresed a pénzed, vagy akár csak én is, hanem az, hogy mit kezdek azzal, amit keresek. Tehát így ez az ára most jelenleg, aztán később meglátjuk, hogy hát ha. Annyira nem roppansz bele, akkor szerintem azzal sincsen baj, hogyha aki egy 9-to-5-ot csinál egész életében, mert nem a köré épül az élete, az csak ami a fizetését adja, és a szabad idejében azt csinál, mint akar
fotózol akár, meg nem tudom, kirándultok, meg hasonlók, szóval bármit, ja, rengeteg ilyenre is van példa, hogy más részén az életének találja meg a kiteljesülést, meg mindent, és az is szerintem tök jó. Sőt, az még lehet jobb is, mert akkor úgy az úgy ad egy ilyen nyugodtság állapotot szerintem, hogy nincs az, hogy küzdesz, és el akarod érni ezt a célt, vagy amit kitűztél magad elé, és nyilván ezen az életem nagy részének a fókusza az ezen van, és ugye felé megyek, meg ilyenek, és ami tök jó, szóval én ezt nagyon szeretem, meg így nem tudnék csak így belekényelmesedni a munkámba, és csak úgy felfogni, jó, hát ez munka, kész, kifizetik, és akkor a szabadidőmben azt sem, amit akarok. Én bele vagyok kényelmesedve. Nem, csak azt mondom, hogy vannak, akik ilyenek, és azoknak tök jó. Ja. Nem, csak hogy én annak tökre tudok örülni, ha valaki meg tudja találni így a békéjét ezzel. Az nagyon fontos legyen valami, ami feltölt szerintem. Mert szerintem nagyon kevés ember csinálja azt igazából, ami neki jól esik, vagy amiben jól érzi magát, vagy amitől boldog. Szóval igazából én is csinálhatnám azt, amitől boldog vagyok, csak akkor valószínűleg 30 négyzetméteren élnénk, mert az állatkerti gondozó nem fizet olyan túl jól. Még. Még igen. Még megérhetjük. Ja. De amúgy az is tényleg olyan fura, mert amúgy nem is a munkával van bajom egyébként. Nem azzal van a bajom, hogy nekem a német Mercedes-szel mondjuk egy szerződést kell meghosszabbítanom, hanem azzal van bajom, ami az egész céges kultúra, és nem csak a jelenlegi cégen, hanem mindenhol. Maga a közeg, a múlt is ilyen mindset, meg az összes bullshit, amit tolnak, és használjátok AI-t, és most az AI-ja minden, és így közben ott van, hogy de hát CO2 semlegességre törekszik az összes cég, de közben használjátok a saját fejlesztésű AI túlotokat. Mi zabálja a vizet, meg az energiát. Igen. Townhallok vannak, meg all hands meeting, közös tapsolás van, és mondanak nagy szavakat, és mindenre van egy jelző, de hogy így a körítéssel van nekem problémám szerintem, hogy ezzel nem tudok azonosulni, és így mindig csodálattal néztem igazából azokat a vezetőimet, meg azokat a kollégáimat, akik ezt annyira magukba tudták szívni, és meg tudták tanulni, hogy ezt tovább tudták utána így mondani nekünk. I could never. És ez szerintem olyan, mint a politika, hogy meg kell tanulnod kurva jól hazudni, és magadénak érezni azt, ami amúgy abszolút nem a tiéd. Ez érdekes amúgy, igen, mert pont a múltkor néztem egy videót, és egy diagnosztizált szociopata nő válaszolt kérdésekre. Nagyon érdekes volt amúgy, majd elküldöm. Szóval igen, nagyon, nagyon félelmetes volt már maga a megjelenése is a nőnek, meg amiket mondott kifejezetten, és ez volt az egyik dolog, amit mondott, hogy rengeteg magas beosztású vezető, meg elnök biztos benne, meg úgy azt érzékeli, hogy nagyon-nagyon sokan diagnosztizálatlan szociopaták tudnak lenni, akik ilyen nagyon-nagyon-nagyon magas pozícióba kerülnek, mert ahhoz az kell, hogy nulla empátiád, nulla bűntudatod legyen, mert igen, ezzel kezdte, hogy I have zero guilt, remorse or empathy, és hogy soha életében nem érzett ilyeneket, és semmit, és hogy szerinte a bűntudat az egy teljes mértékben felesleges érzés a világban, mert nem vezet előre, és így bárcsak én is tudnék így létezni, mert én csak bűntudatot, empátiát, meg bánást érzek az életemben. Nem, de nem, tényleg nagyon vicces, hogy egyszerűen számomra elképzelhetetlen, hogy valaki így él, és nyilván ez a ritka, és azt mondta, hogy a népességnek talán az 1-3% az, akik diagnosztizált vagy diagnosztizálatlan. Kurva sok, az 1-3% diagnosztizálatlan szociopata. Azt hiszem 1-3. 1-2 vagy 1-3, nem tudom már. És hogy mondta is, hogy a szociopata ez az ilyen casual megnevezése, és hogy a diagnosztikájának az a neve, hogy antisocial personality disorder. Disclaimer. A múltkor láttam egy nagyon jó videót erről, hogy mi a különbség az introvertált, antiszociális és az aszociális között. És most csak az antiszociálisra akarok reagálni, vagy reflektálni. Az antiszociális szót, ugyanúgy, mint a narcizmus, nagyon sokszor helytelenül használjuk, nem csak mások, én is néha. De hogy az antiszociális, az ténylegesen egy személyiségzavar. Te nem szeretsz tömegben lenni, vagy emberek között lenni, az introvertáltság. Az antiszociális, aki abszolút nem tud megfelelően szociálisan közeledni. Nem tud kiépíteni, gondolom, kapcsolatokat, meg ilyesmit. Bár ezt is mondta ez a lány, hogy megkérdezték, hogy volt-e már szerelmes valaha, meg hogy vannak barátai, meg mit tudom én, így mesélt egy csomóféle dolgot, de minden ilyen nagyon-nagyon furcsa megközelítésben kezeli az összes szociális kapcsolatot nyilván, mert ugye hiányoznak nagyon alapérzései, és hogy a szerelem is neki, 2-szer volt szerelmes, de hogy a szerelem is neki egy döntés. Szóval, hogyha valakit megismer, és úgy érzi, hogy ez az ember tud a társa lenni, meg tudják egymást támogatni, és tudja az a másik ember azt a biztonságot nyújtani, amit ő is akar annak a másik embernek, akkor eldönti, hogy ő szereti.
és hogy így annyira tényleg ilyen, ez is szürreális, hogy akkor ez a szó legyen a jelszava ennek a résznek, de hogy elképzelhetetlen számomra, és tényleg ez a vezetőkkel kapcsolatos dolog volt, ami nagyon érdekes, meg hogy mondta, hogy ha mindenki szociopata lenne a világon, akkor rettentő effektíven működne minden, mert ők arra törekednek, hogy minden lehetőleg célszerűbben legyen kihasználva, minden minél gyorsabban és effektíven használjunk, és ezzel egy időben rengeteg lenne a bűnözés és a gyilkosság is, mert ugye egyik hozza a másikat, hogy ugye nem éreznek megbánást, hogyha bántanak másokat, de ettől függetlenül nagyon-nagyon olajozottan működne egy olyan társadalom, ahol mindenki szociopata. És ez ilyen nagyon érdekes ilyen gondolatmenet, vagy hogy mondjam, és érdekes ezt így hallani, hogy ennyire tényleg ilyen konkrét gondolatai vannak arról, hogy lenne egy világ, ahol mindenki olyan, mint ő lényegében. Uh-huh. És csak azt tartja vissza, ezt is mondta, hogy azt tartja vissza a bűnözéstől? Hát a bűnözéstől, vagy hogy bántson másokat, hogy a terapeutája kizárólag elítéltekkel dolgozott előtte, és megmutatta és felvázolta neki, hogy mik lennének a következményei annak, hogyha ő úgymond eleget tenne azoknak az impulzusoknak, amik megfogalmazódnak benne, ugye az emberekkel kapcsolatban, tudja, hogy ezzel tönkre menne az élete, amit felépített, és de hogy nem bánna meg nyilván semmit, mert nem tud megbánni dolgokat, csak egyedül ez, hogy tudja, hogy mik a következményei. Ez a durva, hogy ezek sokszor tényleg annyira nagyon intelligens emberek, hogy ezért is nem vesszük észre. Igen. És akkor a szociopatáknak vannak ilyen intruzív gondolatai, amiknek sokan mondjuk engedelmeskednek, és ezek követnek el bűncselekményeket? Hogyne, ezéről Ted Bundyról beszéltek főleg. True crime-ba te vagy Ja, igen. Ted Bundy, ő egy sorozatgyilkos, és diagnosztizált szociopata ő is. A DNS-ét nem tudták ugye azonosítani, és ezáltal sikerült ugye megúsznia sokáig, hogy elkapják, meg letartóztassák, de borzasztó megnyerő volt a személyisége, és ezért tudott amúgy rengeteg nőt elcsábítani, meg azt tenni, amit tett, mert tudta tetetni azt, hogy ő egy megnyerő, kedves, nagyon jó fej, szerető, őszinte ember, és ugye ebben nagyon jók a szociopaták, mert valószínűleg megtanítja őket az élet, meg minden, hogy így kell viselkedni annak érdekében, hogy elérjék azokat a dolgokat, amiket el akarnak ők érni. Hát ő neki az intruzív thoughts az nyert. Nagyon érdekes volt. Igen, ezek nagyon érdekes dolgok, hogy működik az én ember. Igen, hogy mi zajlik a fejükben, meg... Ez jobban érdekel engem amúgy, mint az ilyen true crime sztorik. Bár most egy barátnőm nyomására csak így insinuálta, hogy ezt így nézzük meg. Akit Olaszországban öltek meg angol lányt. Amanda Knox? Az amerikai lány. Igen. Gyanúban keveredett a barátjával együtt. Meredith valaki. Lehet. Nem tudom, tényleg az a sztori az abszolút nekem így kimaradt a látókörömből valahogy. Ez volt az első ilyen true crime doku, amit mostanában így megnéztem. Ja, érdekesnek hangzik amúgy, bár én nagyon sokat néztem, meg hallgattam, vagy inkább hallgattam podcasteket ebben a témában, és nagyon-nagyon durvák vannak, és van egy pár kedvencem, ami ilyen lenyűgözően brutális, vagy hogy mondjam, szóval tényleg annyira ilyen embertelen dolgokra képesek az emberek, hogy az egyszerűen már tényleg ilyen az, ami így lenyűgöz, hogy tudnak ezek az emberek így viselkedni. Megboglani fejben. Igen. Mesélj el a kedvencedet. Szóval a kedvenc true crime sztorim az a neve, hogy 42 Days of Hell, szóval 42 nap a pokolban, és ez Japánban történt. Junko Furuta a lány, akivel megesett ez az egész, és lényegében ő egy gimnazista lány, 16-7 éves lehetett. Már nem emlékszem, hogy mikor volt pontosan, de talán 90-es évek, így azt megkockáztattam, 90-es években történt, és lényegében a fő történet, hogy két osztálytársa, vagy csak ilyen, nem tudom, egy iskolába jártak, két fiú elrabolta és fogságban tartotta a saját házukban. Fiúk házát? A fiúk, az egyik fiúnak a házában, igen, elvitték oda, és ott fogva tartották. Hát ők, meg utána még egy csomó másik fiú és férfi is jött, és tényleg ilyen mindenféle válogatott kegyetlenségeket csináltak vele, és 42 napon keresztül senki nem ment elő és mondta azt, hogy na, hát mi tudjuk, hol van, és ez történt. A szülők nem tudom a mai napig, vagy nem is tudják elvileg, vagy nem tisztázott, hogy annak a fiúnak a szülei ők. Tudtak róla, csak nem foglalkoztak vele. Mondjuk Japánban meg ugye annyira erős
a munkakultúra, hogy meg annyira rengeteget túlóráznak, ugye ilyen napi 8 órákat dolgoznak akár. Nagyon máshogy tekintenek a nemi erőszakra egyébként, Na, az meg a szóval másik, igen. Elképesztő, tényleg, szóval nem is akarok már úgy részletekbe menni, mert hát 42 nap után szegény meghalt, és utána már akkor kiderült, és nagyon remélem, hogy elítélték őket, de nagyon sokszor amúgy az ilyen true crime szituációkban nem ítélik el az embereket megfelelően, és hiába ott vannak a bizonyítékok, valamiért a bíróság azt mondja, hogy hát jól van, egy pár évre, akkor menj börtönbe, vagy kis közmunkára ítélünk, nem tudom. én reménykedtem a sztori elején, hogy túléli, vagy Nem. hogy így most ez így nagyon csúnya lesz, de lehet, hogy jobb így ezek után, hogy Hát valószínűleg jobb így. A másik kedvencem meg a Kenneth Barbie gyilkosságok, vagy hogy mondjam, és az egy tökéletes példája annak, hogy a pretty privilege az mikre képes, és hogy tudsz elkerülni dolgokat azáltal, hogy szép vagy, és megnyerő a stílusodon, meg karizmád van, meg minden, mert ez egy fiú és egy lány, egy párt alkottak, és kifejezetten vonzóak voltak mindketten, és valamiért úgy gondolták, hogy a fiúnak a hugát hát bedrogozzák, meg bántalmazzák mindenféle formában, aztán szerintem meg is ölték, meg még utána egy pár másik lányt is, de hogy így elkezdtek ilyen rampage módra embereket felszedni az utcán, és megkínozni, és megölni, meg minden, és voltak is bent a rendőrsége, mert elkapták őket, mert az egyik lány elmenekült, és megúszták, mert kidumálták magukat. és akkor ők azóta is szabadon vannak, vagy ez a régebbi Azt sztori? hiszem, a fiút elítélték, a Aha. lány meg szabadult. És gondolom valahogy előadta, hogy ő csak az áldozata volt ennek az egésznek, és azt hiszem igen, hogy kényszerítve volt erre. De nyilván mind a ketten ugyanúgy bűnösök voltak. Ja, így ezek azok, amik ilyen borzasztó emlékezetesek, és nagyon sok mindent elárul az emberekről, meg hogy tudják úgymond így irányítani a körülményeket, meg a dolgoknak a folyását, attól függően, hogy mennyire szépek, vagy mennyire, nem tudom, így összetartja őket a bűn, és senki nem köp kell meg egymásra így rá licitálva követnek el rosszabb és rosszabb dolgokat, szóval pesztő. Ez szörnyű amúgy. Egyszerre lenyűgöz, és egyszerre nagyon felkavaró, meg így Igen, ilyen az abszolút. embert. És ez amikor valami olyat látsz, hogy nem tudsz nem oda nézni, de közben rosszul vagy. Most csak egy ilyen nagyon átlagos példát mondjuk, ez ilyen, van, aki szereti ezeket a pattanás nyomkodós videókat, hogy így, amikor a fülzsét szedik ki, ez ugyanez, hogy így csak kicsiben és ártalmatlan módon, hogy így borzalmasan gusztustalan és undort ébrez, de közben meg nem tudsz nem oda nézni. Bár nálam ezek a kicsik, ezek pont olyanok, ezt így nem, ezt oda nem tudok nézni. Amúgy nézni nem bírok ilyesmit, szóval nyilván ezt mind podcast formában hallgattam, szóval ha film, meg ilyen dokumentumfilm formájában néztem volna, akkor biztos, hogy sokkal másabbul gondolnék rá, vagy nem tudom, de Istennek nagyon vizuális típus vagyok, szóval sikerült sajnos elképzelni az összes dolgot, amit hallottam, de viszont, hogy kicsit, hát amúgy nagyon minimálisan kapcsolódik ez a témához, de egész más, hogy kicsit úgy fellazítsuk így a hangulatot. Igen. Nekem az jutott eszembe, hogy azt elmondhatnánk mindketten, hogy mi lenne az utolsó mélünk. Szóval egy utolsó adag étel, amit megennél, ha nem tudom, tudnád, hogy a világ vége jön, vagy ha mondjuk a halás. Nem akarok halásról lenni, köszönöm. Azt mondom, hogy így nagyon-nagyon lazán kötődik így az előző témához, hogyha esetleg börtönbe vagy, mert van egy ilyen YouTube csatorna, vagy hát így ez az egyik fajta videójuk, amit csinálnak, hogy XY's Last Meal, és mindenféle hírességet meghívnak, és akkor ők elmondják, hogy ezt a, nem tudom, X ételt ennék utoljára ezek az okok miatt. És hogy szerintem ez egy tök jó téma, mert amúgy tudom, az ételekről mindig jó beszélni. Hát, kezdjem én. Kezdheted, nekem vannak ötleteim, mert ugye én felkészültem. Mármint, hogy Igen, így... ez most kicsit ilyen cold shoulder, vagy nem cold shoulder, mi az ilyen derültékből. Igen. Ez olyan nehéz, mert alapvetően nem vagyok egy nagyon nagy zabagép, Foodie, szóval aha, én se. én mondjuk biztos egy jó láttéval kezdeném, ami pedig egy ilyen specialty kávézóból lenne, a jelenlegi egyik preferált helyemről. A kávé, ez a Bányai féle kávé, ez egy magyar fickó, akinek Kosztarikában van kávéültetvénye, és akkor ő haza importálja a kávét, és akkor egy ilyen nagyon finom, világos pörkölésű, többféle ízjegyű kávéval dolgoznak, több kávézóban, és ezt nagyon szeretem. Tehát Bányai, láttál? Nagyon szeretem, az IRM nem szereti, de én igen. A Nagymező utcában van a Kiskovász nevű pékség, egy mező Kiskovász. A kakaós csigájuk azt szerintem a város egyik legjobbja, iszonyatosan jó. Kaja, hogyha már kaja. A húst ugye nem nagyon szeretem, viszont ha agyon van fűszerezve, akkor meg tudom enni, és
egy húsos kaja van, amit nagyon-nagyon szeretek, 2. A smash burger, meg a bolonyai, és mondjuk a bolonyai lenne az egyik, nem is az egyik, hanem kb. A legkedvencebb olasz helyemről a városban, az az al dente. Meg szerintem anyának a káposztás bablevese. Ez jó. Azt most is csinált, Uh-huh. úgyhogy azt igen. Az nagyon Szóval, jó. ja, ilyen sorrendben. Jól hangzik. És te? Én egy mandulás croissantnal kezdeném, abból a francia pékségből, ahol együtt tettünk majdnem minden reggel mandulás croissant. Igen, majd ezt most ide bevágok egy képet arról, mert vannak fotók, és majd bevágom, amit lefotóztunk. Ez egy pékség Párizsban. Igen, egy jó kis ilyen random boulangerie, és azt ennék egy jó amerikánóval, amit itthon csinálok magamnak, mert nem sajna, ez ízlik a legjobban, amit itthon főzünk a kis kávégépünkön. Az lenne az első, utána ennék egy szelet margarita pizzát jalapenyóval, ami ilyen neapolitan, az a fajta, ami ez a vékony tésztás, vagy római, melyik az, ami ilyen kis nagyon vékony tészta? Nápolyi stílusú, amilyen jó kis vékony ropogós. Azt ennék egy anyának a krumplis tésztáját, savanyú borkával, meg kovászossal is legyen mindkettő, hogy tudjak választani, ha most ezek utoljára. Az nagyon-nagyon finom, azt soha se tudom reprodukálni. Hiába elmondtam már receptet sokszor, nem tudom azt, hogy csinálja, de azt. Amit utálok, az a krumplis tészta. Pedig olyan jó, carbs with carbs. De krumplis tésztával így, mert csak egy kis kenyér hiányzik hozzá tényleg. Valami péksütit kellett volna mondani, imádom a péksütiket, na mindegy, majd a második last meal-embe beleteszem. Jó, a következő vége. Igen, az utolsó pedig egy tteokbokki, mert azt is nagyon szeretem. Én ugye nem eszek húst egyáltalán, én is ilyen szenzori dolgok miatt, a szag, íz, textúra, szent hármasságba, az így teljesen így no. Úgyhogy mindegyik ilyen vegetáriánus dolog lenne, és ugye a tteokbokkiban abban van alapjáraton fiskék, de azt én kiszedegetném, és helyette inkább csak egy fél instant ramennek a tésztáját beletetetném, és az lenne, meg a rice cake, és ilyen jó csípős. Egy kis combos menü. Igen. Nem mondom, hogy mindent megbírnék enni, mert amúgy a kapacitásom eléggé kicsi, szóval szerintem mindenből ennék egy kicsit, hogy tudjam, milyen az íze utoljára, aztán így, na vigyetek! Vigyetek! Vagy jöjjön az atom, vagy nem tudom. Vagy igen. Fú, ma pont ettem egy tteokbokkit, és nem volt finom. Ó, ne, az olyan csalódás. Jó pokki márka, tudod, a poharas. Igen, az nem olyan jó. És ez ilyen golden onion and butter volt, szósszal nyilván csinyán, ebbe csak így bele Meglengetett felette. De nem íz lett. Viszont amit én vettem tteokbokkit a múltkor, ilyen kis poharasat, az a rozé, az nagyon finom. Azt nem tudnád megenni, mert úgy csíp, mint a bulldog carbo, szóval az így mindegy, ilyen nagyon csípős, hiába sajtszószos, vagy ilyen sajtporos, de borzasztó csípős, de az rohadt finom. Ja, van bulldogból rozé valami. Ja, szerintem ez a sima csípőse, csak rozéba, hogy krémes állagot csinálnak neki, mert ugye a sima ilyen rozé tészták, hogyha magadnak csinálod, az, hogy tejben főzöd meg, nem vízben, és ugye ilyen krémes állaga lesz, vagy tejszinten tesz hozzá, így respektívli. Ezt nem tudtam, hogy attól rozé, hogy tejben. Aha. Hát mert, hogy olyan máldabb, hogy ugye nem ez az élénk piros. Kisírnám a szememet. Hát az lehet, igen. Jó. Szerintem nagyjából ennyi fért a mai adásból, úgyhogy még 2 témánk maradt hátra, amire mindig szakítunk időt. Az egyik ugye, hogy ki mi is írt a héten. A másik, hogy van-e valamilyen ajánlónk, amit ajánlanánk a kedves nézőknek. Én a Betonhoffi új albumát ajánlom a héten. Ez most jött ki, szerintem 2 hete, az Interregnum. És nagyon várom az albumon található Mire számítottál című számnak a klipjét, mert szerintem az a banger az egész albumon is, szerintem baromi jó lesz, ha csinálnak hozzá klipet, és ez onnan teszem, hogy amúgy pont ilyen merch van rajtam. Yay! Shameless plug. Shameless plug, és a harmadik része ennek, hogy amúgy hétvégén, szombaton meg vasárnap is lesz Betonhoffi koncert a Lászlóban, és ez ugye az album bemutató apropóján is lesz, szóval biztos nagyon jó buli lesz, úgyhogy bárkit, akit érdekel, vagy esetleg még nem volt Betonhoffi koncerten, és nyitott, azt nagyon tudom javasolni, hogy akkor ott tali. Én vasárnap megyek. Jó szórakozás hozzá. Biztos nagyon jó lesz. Én akkor egy nagyon introvertált szórakozást ajánlok ennek kontrájára, hogy
aki szeret videójátékokkal játszani, az próbálja ki a Disco Elysium nevű játékot, mert borzasztó jó játék, fantasztikus, tényleg. Pont tegnap egy újdonsült ismerősömmel beszélgettünk erről, és igazából egy szerepjáték, és egy részeges drogfüggő nyomozó vagy, és rá kell jönnöd, és össze kell raknod a darabokat, hogy mégis mi történt veled, meg a bűntényel, amiért ott vagy abban a városban, és ez egy kitalált világban játszódik, és ilyen francia áthallású városban, meg környéken játszódik, de minden a helyszínek kitaláltak, vagy ilyen fikcionális, meg az összes történelmi esemény, meg minden, de kb. Peremig van töltve politikai ideológiákkal, mindenféle filozófiai diskurzusokkal lényegében, meg nagyon összetett, és nem csak ez az ilyen kis végig kattingatod a dialógusokat, és akkor mész tovább baltával csapkodni a zombit, mert az is tök jó, de ez pont az, hogy itt csak és kizárólag szinte a párbeszédek a fontosak, mindennek van következménye, és minden döntéssel összefügg, nincs két ugyanolyan játszma kb., amit végigjátszol. Okay, mindig befolyásolja a sztorit, következő állomás, hát az, hogy te mit válaszolsz. Vagy csak simán, hogy meg tudod szerezni ezt az adott információt valakitől, vagy valaki mástól, mert ezzel az emberrel így beszéltél, az ki lokkolja a következő opciódat a másiknál, mert te már ebbe az irányba indultál el, és akkor eszedbe se fog jutni az a másik opció a másik embernél, és ilyen nagyon szövevényes és összetett, úgyhogy én ezt ajánlom. És ezt hol lehet játszani? Ilyen Steamen, vagy hogy lehet megvenni? Steamen, szerintem GOG-on van meg nekem. GOG az olyan, mint a Steam lényegében, egy ilyen platform, ahol van egy felhasználód, és akkor játékokat tudsz ott vásárolni lényegében. Köszi, ez nagyon jó, ez még engem is érdekel, bár nekem, hogyha végig kell hallgatni a hosszas párbeszédeket, azt nem szeretem, mert a Red Deadbe is mindig átnyomogatom, mert így... Akkor már csak egy témánk maradt, hogy mi is írtunk, úgyhogy mi is írtál? Hát én amúgy meglepő módon most semmin, szerintem. Are you sick? Hát várjál, még ilyen mensis sírásom se volt. Most jó vagyok, meglepő módon. Hát akkor Ebi nem sírt ezen a héten. Nem, majd bepótolom, ígérem. Nem akarok cserben hagyni senkit. És te mi is írtál? Jaj, én egy Yes Theory videón sírtam, amit el is küldtem, hogy majd nézd meg. A legutóbbi epizódjukon sírtam, igen, ami arról szól, hogy most ugye két srác utazgat, a Thomas meg Stefan. Előzőleg Pakisztánban forgattak, és találták, hogy átmennek Indiába, az egyik srác, meg az operatőre, a másik srác meg marad Pakisztánban. És ez ugye két egymással szomszédos ország, és ők a második világháború után lettek szétválasztva vallási alapon, mint kiderült, és ezt részletesen elmondják a videóban a történelmi hátterét, hogy lett egész nagy Indiából Pakisztán és India, és igazából a videó arról szól, hogy ők a élőket Lahorban vannak, meg Amritsar, vagy nem is tudom mi a város neve pontosan, az indiai város neve, de hogy az a lényeg, hogy ez két szomszédos város, és igazából van egy érdekes jelenet, amikor a határon van egy ilyen őrségváltás, és azt végignézik mind a ketten, egyik oldalról, másik a másik oldalról. Integetnek egymásnak a látó túlsó végén. Nagyon, nagyon aranyos. De hogy én azon sírtam egyébként, hogy ugye kérdezték az embereket arról, hogy mit jelent számukra ez az egész szétszakítottság, miközben ugye igazából egy nép, csak különféle nemzetnek vallják már magukat, és nagyon sokan ugyanazt mondták egymástól függetlenül, hogy ők igazából lélekben ők egy, tehát hogy egyek a szokásaik, egy a nyelvük, a kulturális értékrendjük, minden, ami őket azzá teszi, ami, és hogy igazából ez egy szörnyű dolog, ami ketté választja őket, és nagyon kevesen voltak azok, akik azt mondták, hogy fúj, én nem szeretem a pakisztániakat, és én ezen sírtam igazából, hogy amúgy meg olyan kedvességgel találkoztak, meg mindenki annyira őszintén állt hozzájuk, meg tényleg így az volt a plusz challenge, minden adásban van egy challenge, hogy találjanak szállást. Mind a két srác a saját városában, ahol van, találjanak szállást, és anélkül, hogy foglalnának, hanem hogy valami idegenhez úgymond, hát csúnyán mondva, bekönyörögjék magukat, hogy befogadják őket éjszakára, és tényleg ilyen méretlen nagy kedvességgel találkoztak, és nem akarom így nagyon elmondani a videót, mert majd mindenki nézze meg, mert tényleg érdemes. De hogy én ezen sírtam igazából az emberi kedvességen, nagyon röviden, hogy igazából nagyon sok ember olyan jó, és hogy mondták is, hogy ne azt nézzük, hogy a média mit közvetít erről
erről a két országról, hanem tényleg menj oda, nézd meg a saját szemeddel, hogy mit tapasztalsz. Igen, általában elég fals képet adnak az igazi dolgokról, hogy mi történik, mert ugye az ott élők látják jobban, hogy mégis milyen kapcsolatban vannak, mert az, hogy ugye a politikai kapcsolatok az országok között, az tök más, mint hogy ugye a valóságban, hogy élik meg ezeket az emberek, szóval ja. Aha, engem kb. Minden videójuk meghat, és ez a csapat ugye pont ezen dolgozik, ugye a Yes Theory, a nevük is ez, hogy tényleg a pozitivitást sugározzák, meg annyira jó kisugárzásuk van, bárhova is mennek. Nagyon ilyen uplifting az összes videó szerintem. Nagyon komoly témát boncolgatnak, mert azért elég durva helyekren is járnak, meg elutaznak, és azért nem egy helyen mondjuk a háború nyomaival találkoznak, ami az eléggé szívfacsaró, de hogy ott is, a múltkor is egy egykori Japán által lebombázott területen voltak, az északi Mariana-szigeteken, tehát tényleg abszolút egy ilyen remote részen a csendes óceánon, és még ott is az emberek is így próbálnak boldogulni, igazából a jó oldalát nézni az életüknek, hiába nagyon nehéz, és hiába iszonyatos traumákon ment át mondjuk a nagyszülői generáció, nagyon lélekemelő. Úgyhogy én ezt az egész csatornát nagyon tiszta szívből mindenkinek ajánlom, hogy aki egy kicsit úgy szeretne, hogy visszatérjen a hite az emberiségbe, főleg amilyen időket élünk most. Ennek érdemes egy kicsit így elmerülni ebbe, mert legalább 20-30 percre jobb kedve lesz. Igen, kell hogy a balanszot kicsit jobban úgy helyreállítsa ez a lelkünkben néha, hogy nem minden romlott, és nem csak a világ vége van, meg ilyenek, hanem hiába olyan a hangulat sokszor, de... Jó, hát ez egy kicsit komoly adás lett, úgyhogy... Igen, kis bottleneck résznek akartuk, de hát nem baj, ilyen is kell. De kell ilyen is, úgyhogy hát megint a munka valahogy megint előkerült, de hát végig ez az életünk része, úgyhogy... Persze. Hát meg ez is egy érdekes téma a maga módján, szóval... Ja, és közlemény. Tudjuk, hogy néha nem jó a hangom. Dolgozunk rajta. Learning curve, igen, és nem a mikrofonnal van baj, úgyhogy mindenkinek üzenem, aki a mikrofonomat fikázza, hogy ez egy tök jó mikrofon. Igen. Hát igen, sose csináltunk ilyesmit ilyen formában, még csak ilyen Zoom callokban, meg Discord callokban voltunk, és ott ugye az olyan, amilyen, ott nem a minőségre megyünk, de remélhetőleg ez a rész már jobb lesz, úgyhogy majd meglátjuk, majd ti is meglátjátok. Ja, és nagyon szeretnénk mindenkit megkérni, hogy aki megnézi, az kedvelje is be a videót, hogyha tetszett, mert nekünk az tökre segít, meg nem is nekünk, az algoritmusnak segít, hogy kitolja a videót olyanoknak, akik hasonló érdeklődési körűek, és akkor így olyanokhoz is eljusson, aki nem az ismeretségi körünket alkotja. Igen. Úgyhogy köszönjük szépen a támogatást minden formában. Puszi nektek, sziasztok! Puszi!